Tessék, mentem volna még egy kört. Forog a kamera. Ja, megy a film? Ja. Bazzeg, mit vegyek föl? Amit akarsz. Engem mondjuk. Ja. Veretünk bazzeg. Ja. Mi van, mi? Hello, mi? Három óra szoktunk folyt. Fasza. Negyed-kettő. Ja, mit aggódott a mama? Mondom neki, majd megmutatja Józsi a képet, mert pont lefényképezett. Ja. Fasza, tényleg könnyebb ezt vezetni, baszki. Hát a Android. személyautóval, Nem viccelek. ez meg 40 tonnával, milyen könnyen elmegy, baszki. Kifordulást vett fel, aztán akkor nézd a tükröt is. Ja? Kifordulást felveszed, és akkor ugyanúgy, mint hogy fényképezni, az állítod meg. Merre vegyem föl? Hát arra rakod. Ja? Erre is felveted én szerint. Mindegy. Bugyingó.